Régóta tervezem, hogy alsóörsi vitorlás vendégeimnek, vagy akár minden túrázni vágyó vitorlázónak összeállítok egy túraútvonalat. Kedvenc tengeremen, a Balatonon. Túrámhoz a készletből a mindössze 5,5 méteres motor nélküli hajócskát, a Dominikát választom. Készül a balatoni útifilm, Gábor. Dingi vitorlás kölcsönző. A kis francia hajó gyenge szélben is meglepően gyors. Tehát a célnak tökéletesen megfelel. A parti kocsmákhoz nem kell itinerary. Ez a túra szóljon a parton könnyen elérhető természeti látványosságokról. A magyar tenger, a Balaton, Közép-Európa legnagyobb tava. Smaragdzöld színű vize, selymes, lágy, simogató és ivóvíz tisztaságú. Májustól októberig fürdeni lehet benne. A vízhőfoka augusztusban elérheti a 26-28 fokot is. Utam első szakaszára gyenge leálló keleti szélben indultam Alsóörsről, a 10 kilométerre levő szemközti Siófokra, Balaton egyik fővárosába. Lassan vége a Balaton végtelen csendjének. Siófok 15 km hosszú partszakasza. Szabadi Sóstótól Balatonszépakig. Itt vitorlázom a 6 hektáros nagy strand, hosszú, homokos partja előtt. Siófok régóta lakott hely. A rómaiak idejében a Sió csatorna ősét római katonák ásták ki és őrizték. Élénkülő északi szélben hagyom el Siófok hosszú partszakaszát. Mivel a szél pont Füred felől fúj, ezért Tihany felé préselek. A párában a Tihanyi félsziget. A rómaiak idején sziget volt. A tihanyi apátság, természetesen a vízről a legszebb. Célpontom az öreg tihanyi hajóállomásos vitorlás kikötő. A kikötőből kevesebb, mint fél órás sétával lehet feljutni az apátsághoz. Aztán elénk tárul a Balaton keleti medencéje. Balról Balatonfürede, a távolban Balatonfüssző és Balatonkenese, Akaratja, jobbról pedig Siófok. A háttérben Badacsony. Tihany Rév. Balatonföldvár. Kikötő bejárata. A földvári kilátó és hajózás történeti kiállítás. Egy sztártípusú vitorlás. Ilyen hajó szerepel Bújtor István a Pogány Madonna című filmjében. Éjszakai menet, irány a nyugati medence. A legnagyobb veszélyt a szúnyogok jelentették. 8 órától este 11 óráig folyamatosan támadtak. És reggel 6 óra van. Valahol Zánka magasságában. Pirkad a keleti medencében. Alig múltál 8 óra és már Révfülöpön vagyok. Nem rossz? Révfülöp jellegzetes kikötőépülete. Az a tévéműsor, a Balatoni nyár, és itt van mindig a forgatás. Az épület már állítólag az 1920-as években megvolt. A jobb napokat látott Ibolya. Egy rózsalugassal,
Régi szerelmek lábnyoma. Mint táncos zenész hely már régóta nem üzemel. Fiatal zenész koromban itt született a Tengerpart című nótánk. Azért a rózsákból maradt valami. Ez a nyár is tovaszált, mint annyi más. Egyedül hallgatom, mint dúdol a szél. Elhagyom Répülöpöt. Ez a 3-as keleti szél kiváló arra, hogy átmenjek a szemközti Balatonboglára, ahol megnézzem kedvenc kilátómat, a boglári gömbkilátót. Pontosan fél óra alatt rongyoltam át Répülöpről a Balaton déli partjára a gömbkilátó alá. Az a baj ezekkel a kilátókkal, hogy oda fel kell menni. A kilátóból megcsodálható a Balaton nyugati medencéjének panorámája. Keszthelyőből szemben Badacsony és a Tanúhegyek, jobbra pedig a Tihanyi félsziget és a Tihanyi szoros. Elhagyom Boglárt. Szemben az északi part vulkanikus Tanúhegyei. Delet harangoztak Bogláron 13 óra, tehát 1 óra múlva pedig Ponyód 2 dombja előtt vagyunk. 2 domb, 2 kilátó. Lehet, hogy polgármesterek vetélkedése zajlott. Gyönyörű virágos bejárat. A Ponyódi kilátó sétányon, és elénk tárul az ország egyik legszebb panorámája. Arra a Keszthelyi egység, a Kámunkö, aztán a Várhegy, rajta Szigliget várával, mellette az Antalhegy, aztán Badacsony, Gulács, kicsit távolabb Csobánc, aztán a hegyes Tóthi-hegy, és a végén Ábrahám-hegy. Ponyód ennyi volt. Szembeszellőben cirkálok a Szigligeti vár alá. Szigliget kikötője lesz a ma esti szálláson. Badacsony, jövök, majd visszafelé, aztán a Szentgyörgy-hegy, és néhány kilométerre Szigliget. A Szigligeti vár. Épp kikötőjébe tartok, ha ez a gyengülő szél elviszod egyáltalán. Az egyik leggyönyörűbb fekvésű balatonparti falu. Apró dombok oldalában húzódik meg. A strandja 20 év alatt nem változott semmit. Ugyanolyan kicsi, ugyanolyan kedves, ugyanolyan hangulatos. Pirkat Ponyód fele. Irány Keszthely. A párában még egyáltalán nem látszik. Az előrejelzésből tudjuk, hogy holnaptól akár viharos idő is lehet. Jó lenne még délután Keszthelyre érni. Megérkeztem a Balaton nyugati végében. Siófokon láttam a Kelént, Keszthelyre pedig érkezik a Helka, a testvérhajója. A déli parton Siófok, az északi parton Füred, a nyugati végen pedig Keszthely vetélkednek a Balaton fővárosa címért. Maradjunk annyiban, hogy mindegyik az. Keszthely után ismét a Balaton északi partján vagyok.
Bonyarszvashegyi kikötőtől mindössze 1-2 kilométer a Szent Mihály-domb és a rajta levő fogadalmi kápolna. Az 1739 telén megmenekült 40 halász emlékhelye. A reggeli tanúegyek. Most hagyom el Szigligetet, a kiszögelés után Badacsony vitorlás kikötője. Már most elmondhatom, hogy alaposan megnéztem Badacsonyt. Itt ülök alatta fél órája szél nélkül, döghullámban, és csak nézem. Hűvös a szél, végre megjött. 6 órától kint van az elsőfokú viharjelzés, tényleg várják azt a vihart, amit már az éjjelre előjeleztek. Maga a Bazalt-hegy, híres borvidék, oldalán tele présházzal, pincével, és gyönyörű kilátás van a tetejére. És sikerült! A badacsonyi kisfaludi kilátó. A Tapolcai medence. Nagyon gyenge ez a déli szél, talán délnyugati, de majd csak lesz belőle valami. A nap süt 1000-rel, úgyhogy fel kellett venni a védőfelszerelést. Köszönöm az ajándékot, mert bizony nem én vásároltam. Aztán van időm egy kis 10 óraira, hát nem szoktam ilyen fogyasztani. Verónai pulykaszeva. Reméljük semmi bajom nem lesz tőle. Gyengülő déliben harcolok Tihany felé. Most már hazafelé. Badacsony és Révfülöp között az Ábrahám hegyi kikötő. Fölötte a Bökhegyi kilátóval. ...40 kilométeres szélben Tihany felé. Engem beszél. Semmi kedvem, de muszáj. Orvitolát kell cserélnem, hogy átüssak Tihanyra. A viharvitorlát cserélem egy génuára. Kormány elengedve, nagy vitorla elengedve. Most lépek be a Tihanyi szorosba. 2 óra 45 perc Révfülöp. Nem rossz? A szorosban a sűrű kompforgalom miatt megengedett a motorozás. Mivel nekem nincs, ez a gondom megoldódott. Hoppá, hogy jött a szél. Eles vitorlázattal 40 km-es szélben. A Dominikával. Valamit tud ez a hajó. Azt most kirakták a másodfokot. Több mint 50 kilométerre. Hát ez van odakint. Erről nem volt szó. De bent pedig. A viharos Tihany. A hajnalra jelzett vihar körülbelül délután fél 2-kor érkezett, és több mint 50 km-re erősödött. Kirakták a másodfokú viharjelzést, ilyenkor az ilyen engedély nélkül vezethető hajóknak, mint a Dominika, be kell menni egy menekülőkikötőbe. Jó reggel! A tegnapi vihar, amilyen gyorsan jött, olyan gyorsan el is van. A következő állomásom a Balatonpart másik fővárosa, Balatonfüred.
Muskátli borozó, magyarul a 6 lépcsős. A velőspiritósa pedig legendásan finom. Megjött az isteni szél. Kérem, figyeljék a korlátlábát. 8 méteres versenyhajó harcol az 5,5 méteres Dominikával. A sors még körülbelül 2 óra. Nagyon jól teljesítette a hajó a Balaton körút során. Köszönöm!